Üdvözlöm Önöket délutánon. Nem szeretnék ellentmondani Endrének, de tárlatvezetésre a legkevésbé készült el. Ámbátor egy valamire nagyon. Nőként nagyon ritka, hogy másik nőtársunk felé túlzott pozitív erényekkel forduljunk. Én azonban erre készülök ezen a délutánon. Amikor Júlia ugyanis megkeresett engem, és hadd Júliázzam a művésznőt önöknek, hiszen ő nem művésznő. Nem csak és nem kizárólag. A hölgy Balassa Júlia, aki szívét, lelkét, bátorsággal hozta elénk, és életének elmúlt másfél évét tárja föl mindannyiunk jobbulására, populására, emelkedésére. Most tehát Júlia megkeresett engem, hogy a szívének oly kedves tárlatát, a legutolsó másfél évének gyümölcsét, gyermekeit mutassuk meg a közönségnek, és valóban lelki segítőtársa. Mondta nekem, hogy nem szeretne mély művészettörténeti elemzést, emberi elemzést szeretne. Látván néhány munkáját, amelyek közül most is szerepel néhány a kiállításon, úgy döntöttem, van közös mondani való. Júliának és Gyöngyének van közös mondani valója a világban. Ez három dolog. Az egyik a női nemesség. Engedjék meg, hogy egy picikét hazabeszéljek. Az igazság, ami roppant fontos, főleg a mai világban. És a szigorú fegyelem, amiben azt gondolom, hogy mind a ketten hiszünk. Hadd vegyem sorra eme hármat, és aztán majd a zene hallgatása, illetve az én szavaim végig hallgatása nyomán, hogyha körbe szaladnak ebben a teremben, és megnézik, talán többször újra-újra visszatérve a műalkotásokat, nem az én szavaimnak, nem is az előbb hallott atyai szeretet áradó gyönyörködésének engedik át a tudatokat, hanem mindezt egyben, a képekbe belelátva tudnak töltekezni. Most tehát a női nemesség. A női teremtőerő nem kizárólag népünk a magyarság néphagyományában, hanem egyáltalában véve az emberiség közös kulturális hagyatékának egyik talköve. Mégpedig az újat, a változtatót, a régit kikísérő, az újat szeretően magához ölelő minőséget is tartalmazza. Amikor arról beszélgettünk Júliával, hogy ezzel a kiállítással mi is volt a célja, egy roppant fontos gondolatot mondott. Szerette volna megmutatni saját szemüvegén keresztül mindannak, aki úgy gondolja, hogy érdeklődik, és fontos számára az ő munkássága, és egyáltalán fontos számára a Kárpát-medencei emberi élet, hogy a hétköznapok valósága, lelki valósággá hogyan válhat. A lelki valóság pedig nem másért fontos, mint ez a töltőerő. Ez ad annak értelmet, hogy egyik éjszaka lefeküdvén, következő nap fölkelvén értelmét lássam, hogy tartalmasan töltsem el mindazt az időt, ami itt a földi létszférában, a földi élet keretei között adatik. És igen, azt mondta ő nekem, hogy az elmúlt másfél éves személyes fejlődése, melynek egy-egy stációját tartalmazza, egy-egy munkája, ami most önök elé áll. Mind-mind, akár bármelyikünk fejlődés tartalma is lehetne, és valóban. Tekintsék meg az anyaság képét, a bejárattól nekem balra rögtön az első. Ezt egy olyan nő, egy olyan asszony érlelte magából, tökéletesen kifejezvén az anyaságot, aki a lelkében éli meg az anyaságot, hiszen fizikai életében gyermekkel nem ajándékozta még meg a Teremtő. Legalábbis nem olyan értelemben, ahogy általánosan ezt venni szoktuk. Mégis kérem önöket, nézzék meg ennek a munkának a teljességét. Minden benne van, amit az anyai szív, az anyai szeretet érezhet. Látható tehát, hogy az ember fejlődés folyamata részben függ attól, hogy a fizikai életben, a fizikai valóságban mit tapasztal, milyen következtetéseket von le a tapasztalások nyomán, de roppant fontos, és különösen a nők számára nagyon fontos, a nemessé váló nők számára nagyon fontos, hogy a lelkükben, a lelki életükben érleljék és tudják megérlelni azt a magot, amit aztán egy társadalom gyönyörűségére és díszére
közössé tehetnek. És erre kizárólag a nők képesek. Ezt bátorkodtam az önök számára a mai délutánon a női nemességként felvetni, meggyőződésem, és azért is álltam Júlia nőtársam mellé alkalommal, ami neki roppant fontos életében, hogy ki tudjam hangsúlyozni. Ő szerény ahhoz, hogy önöknek mindezt elmondja. A bátorság. A művészet nem pusztán és nem csak a hagyományok alapján a tanítás, az elgondolkodtatás és az emelés tudománya, hanem az önfelvállalás, a bátorság és kevésbé tudományos tételnek vett, mégis embererkölcsi és az emberi léptéket, mértéket meghatározó, a mindenségből fakadó dolgoké is. Ilyen a bátorság, a szeretet, és minden hasonló, amivel mérhetjük az ember minőségi értékét. Ahhoz, hogy önök elé elhozza ezeket a műveket, és amelyeknek a töltete körbe fognak járni, ha még egyelőre nem volt idejük körbenézni a munkákat, meg fogják látni, hogy ténylegesen az ember szükséges elgondolkodásának önmagáról és a világ létezéséről szükséges gondolatainak egy-egy konkrétan vett stációját fogalmazza meg. Általában szerények és elbújdosók szoktunk lenni az ebbéli véleményeinkkel. Júlia is roppant visszahúzódó, visszafogott embernek ismertem meg őt. Mégis azt gondolta, megmutatja önöknek ezt. Kérdésemre miért? Mint ahogyan az előbb is említettem, azt mondta, hogy talán másoknak is hasznára lehet, talán mások emelkedését is szolgálhatja, és ez nyilvánvalóan az ő lelkére is összehatna. A hazaszeretet és a hazavágyás témakörében nagyon nagy boldogság volt számomra, amit jó magam is mindig követni szeretek. Júlia nem esik túlzásokba. Megvan benne a hűség, a szeretet, a hovatartozás gondolata, de a legfőbb gondolat, amivel önök is találkozhatnak munkái láttán, az isteni teremtéshez és az ember társaihoz való feltétlen odaadási viszony. A klasszikus női szerephez tökéletesen hozzátartozik az ilyen. Sőt, hangsúlyoznám talán azt, hogy enélkül nincs is igazi női szerep a világban. Ajánlom tehát Balassa Júlia művésznő személyét az önök figyelmébe, és az ő gyermekeit a mai délután. Sokszínű, sokformájú világot fognak látni. Sok tartalommal, sok mondani valóval. Szeretném arra bíztatni önöket még egyszer összefoglalásként, hogy engedjék át lelküket, engedjék át akár képzelő erejüket is. Hadd hassanak, hadd menjenek lelkük, testük mélyére az itt látható alkotások emlékképei, illetve azok finomanyagi rezgéstartományai, hiszen a színek, a formák kombinációja nagyon határozottan megkomponált, nagyon jó egységek alkotó, igazán hasznos és építő jellegű élményt rejt magában. Bevallom, amikor készültem erre a kiállításra, nem tudtam még, hogy a textil művészetnek ez az ága, nevezetesen a selyemmel, a hernyó selyemmel való munka, vajon milyen típusú kihívásokat is rejt. És hát jó bölcsészként az ember mit csinál, ugye? Lekap egy-két lexikont, egy-két könyvet, és utána néz, hogy ennek az anyagnak egyáltalán, illetve ennek a művészeti ágnak vajon milyen lesz az eredője, és bevallom, 2 órás olvasgatás után eldobtam az egészet. És Júliát lettem meg nem olyan nagyon régen, pár órával ezelőtt a kérdése, hogy mégis hogyan. Ugye hát hova jut el az ember a lexikonból, nagyon fontos dolog, Ázsiához, Kínáig, és ott rögtön azt olvassa, hogy maga a hernyó sejem a legnemesebb emberi értékek kifejező anyaga volt. Ebből következően tehát bármely képet, bármely mintát erre az anyagra festvén, mert hogy annak itt egy különös művészeti ágát találjuk már meglehetősen korán, Krisztus előtti időszakból is, mindig a nemes tartalmakat
jelentik. Nos, hát ennél a pillanatnál tettem el a lexikon, és megkérdeztem Júliát, hogy miért pont ez. És egy nagyon érdekes dolgot mondott nekem, ez talán többeknek, főleg a racionálisabb gondolkodású jelenlévő érdeklődőknek egy picikét furcsán hangzik, de talán mégsem. Hát ilyen szakon végeztem a főiskolán. És hát ide nem, én Goblány szakra szerettem volna menni. És hát nem vettek föl. Sőt, közben többször próbáltam átjelentkezni, és nem. Úgyhogy ezen a szakon végeztem. És hát közben rájöttem, hogy tényleg nem kellett volna nekem Goblány szakra mennem, mert az túl lassú munka. És én gyorsabb ember vagyok rajtam, gyorsabban és egységesebben fejeződnek ki a gondolatok, mint egy lassú, komótos, érlelő, egyik csomót a másikra tévő, hosszú heteket, hónapokat igénylő, vagy talán még hosszabb időtartamot igénylő munka során. És valahol itt van a mai tárlat kezdetének a pontja. Hát egy olyan ember életébe cseppentünk bele, nyilván ő is tudatában van ennek, de mi egyértelműen láthatjuk, akit valamilyen sugalmazás is vezérel. Természetesen határozott ember ő, sőt, néha úgy vettem észre, hogy Júlia roppant konok, ha szabad ilyet mondani. Ám valahogy a teremtő annyira szereti őt, hogy fogja és főbekolintja a meghatározó pillanatoknál, amikor már éppen hogy elvéteni a lépést. És pont ez a saját emberi stabilitása, a határozottsága, ami segíti a képeket megkomponálni, mert hogy említette nekem Júlia, textilművésznő, hogy bizony ezeket a képeket nagyon hosszas és precíz tervezés kell megelőzni. Már csak azért is, mert amikor a képeket összerakosgatja, például a festék használata nincs túl sok ideje, mert bizony az roppant gyorsan szárad. Így tehát a tétovázás, az elrontás nem megengedhető, mert akkor legalábbis az adott területet újból kell kezdeni. Gondolják el, mi méregülhet az. Rá kényszeríti az élet, és rá kényszeríti ez a vállalás a művész, hogy a saját intellektusából, saját intuíciójából dolgozzon, de mégis egy meghatározott, jól körülrajzolt, nem egy ide-oda úszó körülbelüli rendszerben dolgozzon, hanem formáljon. És ahogyan az önök számára említettem az imént, a női erőnek a növelő, a társadalmat, a világot előre vívő működési elve pontosan ez. A roppant csak intuíció, a teremtési szférából, illetve saját elevenéből való belső vezéreltség, amely azonban egy roppant jól megkomponált, racionális rendszerrel találkozik itt a Földön. Amennyiben éppen egy művész kezétől, hogyha tárgyi művészetről beszélünk, van szó, roppant szerencsésen mutathatja meg magát egy-egy érési folyamat. Nem csacsogok tovább, hagyom önöket találkozni Júlia gyermekeivel. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattak, kérem, hogy fogadják szeretettel Balassa Júlia szívét, lelkét és kicsi gyermekeit ezen a délutánon. Köszönöm.